produkciós vezető Varga Fruzsina. A szinkront az SDI Media Hungary készítette. Következik a Bébi úr újra munkában, a Minimaxon. Ajánló. Hivatlan vendég, aki mindenbe beleüti a szarrát. De hiába lesi az összes kívánságod, és repít el oda, ahová csak szeretnéd, végül mindig történik valami, és te azt kívánod, bár csak tűnne el örökre. De szerencsére nem olyan könnyű megszabadulni tőle. Tűnj el, unikorn is! Minden nap este 6:30 a Minimaxon. Ajánlót láttatok. Reklám. Készülj a húsvétra tavalyi áron az Auchanban. Náluk most 7000 termék olcsóbban kapható, mint egy éve. Tavalyi áras termékeink mellett számos LEGO termék bizalomkártyával most 40% kedvezménnyel. Az Adler robotgép 21.990 forintért, a Philips Airfryer pedig 24.990 forintért kapható. Auchan, a tudatos választás. Fedezze fel az új Hyaluron Filler Plus Elasticity termékcsaládot hozzáadott tiamidollal. Ez a ragyogásom titka. Javítja a bőr rugalmasságát, feltölti a ráncokat. A tiamidol csökkenti az öregségi foltokat. Célzottan az érett bőr 3 fő igényére szabva a feszesebb, fiatalosabb bőrért. Új Hyaluron Filler Plus Elasticity az Eucerintől. 50% kedvezmény a második Eucerin termékre március 1 és 31 között a partnerpatikákban. Bomba! Reklámot láttatok.